Sziasztok, sziasztok, velem Gábor Balázs, és megjött az új OnePlus telefonom, itt van ebben a barna csomagban, kicsimoljuk ott, itt most egy gyönyörű helyre feljöttünk a TGMD mellett, Münchentől nem messze, és itt már csak gyönyörű felvételt, ezzel is összehasonlítjuk a kicsivel drágább Norddal, amit csak sima Nordnak hívják, és persze itt van az iPhone 12 meg Chrome is, és azzal is megcsinálunk összehasonlító képeket, hogy tényleg leteszteljük itt ezt az új iPhone, nem iPhone, OnePlus Nord N100-as 5G-s okostelefont. Na itt is a doboz, felcipeltem itt a hegytetőre, 1700 méteren vagyunk, persze minden zárva van, de kint a napot lehet élvezni, és majd is szép fotókat tudunk készíteni. Itt az N10-ről is, meg vele is, látjátok, hogy itt oldalt rá van írva még egyszer, hogy N10 5G-nek hívják, októberben gyártották le, tehát egy pár hetes csak frissen Kínából megjött, 6 GB RAM-ja van, 108 GB belső tárhely, ez azt hiszem nincs 256-tal, de talán bővíteni lehet, mert ugye megnézzük, és ez egy Midnight Ice színű telefon, tehát gyönyörű fehér lesz, remélem, csak valahogy le kell majd szedni a fóliát róla. Ebben is egy Snapdragon, azt hiszem 730 vagy 32G chip van, ami 5G-t tud, tehát hasonló, mint a 200-300 eurós Xiaomi-ba most már belerakják, csak általában ezeknél a OnePlus-oknál kicsit jobb a felület, meg több update-et kap, mint ahogy említettem, már ez a világ első telefonja a pixeleken kívül, ami Android 11-et már megkapott. Nagyon jól néz ki amúgy ez a felvétel, a háttérben látjátok kicsit a hegyeket. Csúsztassuk ki belőle. És akkor emeljük ki. Quick Start Guide, itt van a SIM-kártya segítség, azt mindjárt használom. SAR értékek, általában a OnePlus mindig büszke rá, hogy nem sugároz minket szét. Itt a telefon, lássuk a színét, kíváncsi vagyok rá. Sötétkék. Ezüstös. Jól néz ki, csak raknék rá biztosan egy védőtokot majd. Remélem van a dobozban. SIM cetliket itt levesszük. Nem fúj a szél, de nagyon jól néz ki. Kis bekapcsgomb. Ezen már nincs hangerőszabályozó, ilyen kis csúszós. Ez eddig mindig rajta volt a OnePlus-okon, ezt ebből kispórolták. De látjuk, hogy itt lehet majd a SIM-kártyát belerakni. Van felrató csatlakozó, megint, és a tetején mikrofon. Hátul meg kicsit Samsungos a kamera. Később megnézzük még pontosabban ezt. Kis papír, és akkor persze dash charging. Ez is tud gyors töltés, mindjárt meglátjuk, hogy mennyire gyors. Mondjuk a dash-et már nem értek rá, hogy nem lesz a max 60 wattos, hanem csak 30 wattos, de az is teljesen jó, egy 4500 mAh-es aksit feltölteni. És USB-C kábel itt majd, és tokod nem vannak hozzá, tehát használjátok lent a kódomat majd, hogyha megrendelitek, akkor tudtok egy 5 vagy 10 vagy akár 20 eurót is kapni. Nem emlékszem pontosan, hogyha OnePlus oldalán rendelitek itt ajándékba. Kapcsoljuk be, és amíg bekapcsol, megmutatom nektek, hogy Dual SIM és microSD-s is-e. Mert most nem olvastam el még egyszer technikai adatokat. Úgy látom, igen, Dual SIM és vagy 2 SIM, és nincs bővítető tárhely, vagy bővítjük a tárhelyet, és akkor még egy SIM-kártyát belerakni. Gumival itt, hát nincs körbevéve, tehát vízhatlanak, nem vízhatlan a telefon egyáltalán, tehát ne használjátok nagyon víz közelében, és már be is kapcsolt. És mutatom, hogy start,
agree. Most nem raktam bele SIM-kártyát, offline használjuk, folytatjuk. Gyorsan végigugrunk az egészen, és csinálok egy pár fotót, meg videót majd bele, és összehasonlítjuk. Ahogy említettem, iPhone-nal és Pixel-el is, más dolgokkal is. Nem rakunk rá most se lockot, se új lenyomatot. Látható, hogy az új lenyomatolvasó hátul van, ez nekem tetszik, mert így maszkkal is jól tudjuk használni, nem kell arccal feloldani. És azért van 4 kameránk, mert van persze egy zoom, egy széles látószög, egy sima, és egy makrót szokta belerakni, ami rá szokott segíteni a sötétebb felvételeknél is, mert több fény információkat tudnak így összeszedni, és elől csak egy kameránk van. OnePlus vagy Roboto. Én a OnePlusnak szeretem amúgy a felületét, úgyhogy azt válasszuk ki. Én szeretem, hogy a gesztusokkal tudjuk használni, de persze be tudjuk állítani, hogy ilyen gombok is. Tudom, hogy működik, de ilyenkor mindig egyszer segít, hogy a vissza az oldalról van, a haza az lentről felfelé van, és hogyha hosszan húzom lentről fel, akkor látjuk az előző applikációkat, és tudném jobbra-balra nézegetni őket. És már hallom is, hogy itt van a blub blub hang, ezt ki is kapcsolom, itt lent rá kattintunk, így mute-olva van, és ja, 90 Hz-es ez a telefon, nem OLED-es, hanem LCD-s, de ja, már benne van a 90 Hz, az N100-asban, ami 200 euróba kerül, azon csak 60. Most már ennyi is volt a rövid kamerateszt és kicsomaló videója az N10-nek, Nord 10-nek is hívják, 5G-s okostelefon, kicsivel olcsóbb, mint a jelenlegi sima Nord, aminek még nem volt 5G-je. Szerintem alapvetően ez is simán elég, az 5G-vel még lehet 2-3 évet várni, de hogyha persze egy kicsit más telefon kell nektek, akkor itt van az N10 teljesen 400 euróért vagy 350 euróért. Nem rossz, de egy iPhone még mindig jobb képeket és videókat csinál, csak szoftverben a Nord összehasonlítva egy Pixellel, tehát sokáig kap jó update-eket és főleg gyorsan is. Ez a világ első okostelefonja, ami a Pixeleken kívül már megkapta a legújabb Android 11-es update-et. Köszönöm, néztetek, legközelebb, hogyha még van kérdéseket, tegyétek fel lent, és ne felejtsetek feliratkozni, és persze bekapcsolni a kis csengőt is. Sziasztok!